srácok, lányok, lájkolni kéne ezt a videót, de nincsen már lájk, már még most kezdjük el azóta. Na sziasztok! Az előző videóban kezdtük el. Lájkolni kéne, most te vagy. Hogy hívjátok kis aligátort, mi? Bocsi, hogy az előbb nem voltam észnél, vagy szóba. Mert... Aligátor. Na. Valahogy szégyülök. Mi? Elolvasok már egy kicsit. Elaludt! Mi? 12 óra a munkám. Jövünk nem érdekel. Túlszal kell. Megjöttem a munkámhoz. Csak csigi. Csak csigi. Csak. Bamboleo, bamboleo. Lej. Sziasztok! Most lájkoljátok őt! Sziasztok videósok! Figyeljétek! Várjatok ezt is! Várja! Ez nem sikerült neki, de majdnem! De hogy nem vestettem, de mindegy! Bamboleo! Harmadjára sikerült! Bamboleo! Nagyon álmos! Dika, elálló! Igaz, segítőnek! Mindenemet! Gyorsan munka! Itt vagyok a munkában! Stántolok! Survey! Lájkolni kéne, de nagyon gyorsan! Mert még 0 videónk van! Kérlek, lájkoljátok ezt a videót is! Mert nagyon kéne lájkolni már! Mert még 0 lájkunk van és videónk is! Nagyon lájkoljátok, please! My stop! Peachem! Kincsem! Na, sziasztok! Most már vége van ennek is a videónak. Sziasztok, nagyon szeretettel várunk még sokkal többet. Mert még lesz még sok videónk. Puszi! Sziasztok! Srácok, lányok! Kérlek, lájkoljátok ezt a videót, ha tetszett. Kérünk. Iratkozzatok fel a csatornára, és nagyon sok lájkot dobjatok. Köszönjük szépen, sziasztok! Sziasztok, lányok, srácok! Kérlek, hogyha tetszett ez a videó, lájkoljátok. Sziasztok!